Sziasztok! Köszöntelek benneteket itt a Mi Kis Konyhánk YouTube csatornáján. A mai videónkban, mint ahogy láthattátok a nyitóképernyőn, egy nagyon finom, szaftos pecsenyekarajt fogunk elkészíteni, fokhagymás szósszal, és azt az egészet burgonyapürére fogjuk tálalni. A tálaláshoz kitérve már így az elején lehet akár rizssel vagy sűrkrumplival. Mi mostanság nagyon sok rizst tettünk, ezért most a burgonyapürére esett a választásunk. De ez egy olyan étel, ami hamar megvan, és nem kell hozzá sok alapanyag. Mutatjuk is, hogy mik kellenek hozzá, és mutatjuk az előkészületeket, ami egy pár percet vesz igénybe. Tartsatok velünk! Miután megismertük a hozzávalókat, neki is állhatunk az előkészületeknek. Vannak az előkészületnek, ami egy pár percet vesz csak igénybe. Ugye láthattátok, hogy nem dolgozunk sok alapanyaggal, igaz, ide még a burgonyapürének a dolgait nem pakoltam ki, azt majd később megmutatjuk, hogy csináljuk. Mert ugye, ahogy megszokhattátok, minden videóban bemutatjuk, ahogy a köretet elkészítjük. Legyen az burgonyapüré, pároltés, főtészta, nokedli, bármi. Mindig megmutatjuk minden videóban, azért mert ha valaki azt a videót nézi először, akkor tudja, hogy kell egy köretet elkészíteni, vagy látja, hogy mi elkészítjük, inkább úgy mondom. Na tehát az előkészületekről annyit, hogy itt van ez a 8 szelet karaj, ezt kikloffoljuk, sózzuk, borsózzuk mind a két oldalát, illetve a fokhagymát felvágjuk, meg a petrezselyemzöldet, és kész is vagyunk az előkészületekkel. Nagyvonalban most elmondom, hogy mit fogunk még csinálni. Ezután a kikloffolt karaj, egy kis zsíron megpirítjük mind a két oldalát, de nem sütjük teljesen, csak egy pár percig pirítjük az oldalait, utána kivesszük egy tányérra, és abba a serpenyőbe, abba a zsírba, amin pirult a tarja, vagy a karaj, bocsánat, abba a zsírba a fokhagymát lepirítjuk, majd babbalással felhúzzuk, ott csinálunk nem tejföles, hanem most tejszínes ablát csinálunk, ugyanaz, mint a tejfölet, csak itt a lisztet most tejszínnel fogjuk kikavarni. Ha ez megvan, felöntjük, és mivel hamar elkezd sűrűsödni, ezért alaplevet használunk, de aki gondolja, használhat vizet is, ha nincsen alapnév, otthon éppenséggel alaplevet használunk, ezt felöntjük a abadásunkra, és ebbe fogjuk visszatenni a karajt, és felül alatt 10-15 percig még pároljuk. Ennyi a történet, ennyi lesz az egész ételünk elkészítése, meg a persze a petrezselyemzöldet hozzáadjuk. Na most nagyvonalak elmondtam, de akkor lássuk részletesen. Kloffoljuk ki a karajt, felvágjuk a hagymát, petrezselyemzöldet, és akkor jövünk vissza utána. Na akkor meg is vagyunk az előkészületekkel. Ugye láthattátok, hogy milyen kis ügyes segítségem volt. Kikloffoltuk a húst, mellett fűszerezve, só, bors, fokhagyma felaprítva, petrezselyemzöld felaprítva ugyanúgy. Ezek után annyi a dolgunk, hogy fogunk egy serpenyőt, és ezen a kevés zsíron fogjuk elősütni a karajszeleteket, és ha elősütöttük a karajszeleteket, ugye kivesszük belőle, és akkor azon a zsíron megpirítjuk a
fokhagymát, illetve felhúzzuk habadással. Na de először csináljuk meg a húsütést, és utána jövünk vissza. Na, akkor ahogy láthatjátok, megsütöttük a húst. Ugye azt a zsigarékot nem dobjuk ki a serpenyőből, vagy nem öntjük ki a serpenyőből, nem is azt mondjuk másik serpenyőt, hanem azon a serpenyőben, azon a zsiradékon megpirítjuk a fokhagymát, vagy felöntjük fehérborral. Száraz fehérbort használunk, és ha elfővi az alkohol tartalmát, ami kb. Egy 4-5 perc, utána ráöntjük a tejszínes habadást. Ugye most nem tejfővel, tejszínnel kikavarjuk a lisztet, hozzáadjuk, és az egyből el fog kezdeni sűrűsödni, és fel is lehet önteni alaplével. Utána, ha összekevertük, kicsit összefő, hozzáadjuk a aranyszereteket, illetve a petrezselyemzöldet, sózni, borsozni, előbb inkább kóstoljuk meg, mert mivel ugye ahogy alaplevet fogunk használni, maga a hús is már sós meg borsos volt, megkóstoljuk, és ha úgy érezzük, hogy kell még hozzá, akkor adunk hozzá, ha nem, akkor természetesen nem. Na, akkor mutatjuk, hogy csináljuk. Na, akkor beletettük a karajszerteket ebbe a fokhagymászapba, és akkor felül alatt egy 10, maximum egy 15 percig még egy kicsit főzzük, pároljuk, és akkor a munkának ezen része megvan. És van egy kis időnk, addig előkészülünk a burgonyapüréhez, ugye az nem sok mindent használunk, ugye burgonya, tejföl, tej, meg vaj. Mi így szoktuk pürésíteni, de úgyis kipakolunk mindent, meglátjátok, hogy mi kell hozzá, mit használunk fel. Utána meghámozzuk a burgonyát, felkockázzuk, megfőzzük, és akkor az említett hozzávalókkal pedig bepürésítjük. Na de addig gyorsan iszunk egyet, kedves egészségetekre! Köszönjük, hogy most is minket néztek! Ugye tudjátok, hogy Facebookon, Instagramon rajta voltunk eddig is, és most már TikTokon is tesszük fel a videókat. Ha van kedvetek, akkor ott is kövessetek be. Kedves egészségetekre!
elkészült ez a finom étel, mindenkinek jó étvágyat kívánok hozzá. Ugye láthattátok, hogy néhány összetevőből milyen rövid idő alatt milyen kis fenséges ebédet vagy vacsorát össze lehet hozni. Ugye a karajt is annyi volt, hogy plofolni kellett, fűszerezni, elősütni egy kicsit, utána megcsináltuk ezt a fokhagymászószt, az is kb. Egy negyed óra volt körülbelül, majd utána összetettük a karajszeleteket, plusz 10-15 perc. Az a része készen volt, utána megcsináltuk a burgonyapürét és lehetett is rálalni. Ha tetszett a videó, akkor egy feliratkozást megköszönünk, illetve egy megosztás és egy lájkot, illetve kövessetek be minket Facebookon és Instagramon is. És most már TikTokon is elérhetőek vagyunk, bár oda nem biztos, hogy mindig csak főzős videót teszünk fel, de aki kíváncsi rá, kövessen be azon a platformon is. Találkozunk legközelebb, akkor is hozunk nektek valami finomságot, de addig is vigyázzatok magatokra és minden jó. Sziasztok!